A gyátlagos magyar a statisztikák szerint keveset sportol, és még elhízott is. Ennek pedig nem csak az egészségre van komoly hatása, hanem azt mondják, hogy a fizikailag kevésbé aktív emberek ugye megterhelik az egészségügyi rendszert, és a gazdaságot is visszahúzzák. A témában a vendégem Gulyás Erika és Gáliné Erika. Jó napot kívánok! Ez mit jelent pontosan? Milyen a magyar ember? Van valami általánosítás, vagy tényleg igaz az, hogy az EU országaihoz képest mi valahol mindig az alján hullogunk? Elhízásban, sportolásban? Azt tudjuk, hogy az egészségi adataink azok nem jók, ha betegségeket tekintjük, vagy a halálozást tekintjük. Ugyanezt lehet elmondani a sportolási szokásainkról. Ugye mióta a 2007-es Sport 21 nemzeti sportstratégia kijelentette, hogy sportoló nemzetet kell a magyarból kialakítani, ez azóta sajnos nem történt meg, nem sikerül ezeken a sportolási arányokon igazából javítani, és azt mondhatjuk, hogy bár most már nem kullogunk azon 15 ország között, ahol a lakosság több mint 50%-a egyáltalán nem mozog, mert a 2013-as adatok szerint javultak ezek az arányok, tehát a fizikai aktivitás egy kicsit is emelkedett, de nem annyira, amennyire szeretnénk. Látunk most itt benne egy grafikát, hogy hetente legalább egyszer végez testmozgás, és azt nézem, EU átlag 41, Magyarország 38. Igen, és ez a 38% sem magas, és a heti egyszeri testmozgás az nem megfelelő fiziológiai hatás a testnek. Ahhoz. Pedig gyerekkorban elkezdődik, mert ugye rendszeres testnevelés óra van, nem? Akkor hol torpan meg ez az egész? Vagy nem látják a gyerekek azt, hogy mi a példa? Vagy nincs ki példát mutasson nekik, hogy igenis fontos? Általában ez változó, de a legnagyobb leszakadás ugye az iskolaváltásoknál tapasztalható, mert az adatok azt mutatják, tehát először ugye a középiskolába, amikor mennek a gyerekek, valamint utána, amikor az egyetemre, és a legtöbben itt hagyják abba a rendszeres testmozgást. Az, hogy mi az oka, pontosan az azért szerintem már nagyon egyéne válogatja, de leginkább az, hogy tehát több esetben érdemesnek látják inkább mondjuk a tanulásra fókuszálni, és kevésbé, és ugye ilyenkor ugye a sport az, ami háttérbe kerül. Van egy ilyen riasztó, de ez is sok mindent elárul szerintem, hogy ritkán vagy soha nem végez testmozgás, EU átlag 42, Magyarország 44. Mit csinálunk akkor a sport helyett? Ülünk? Igen, ma már van egy olyan konkrét kategória, hogy semmit teszek. Tehát egy olyan válasz, hogy semmit tevés, és éppen ezért, amikor azt kérdezzük, hogy miért nem sportol valaki, akkor a leggyakoribb válasz nem csak hazánkban, hanem Európában is az, hogy nincs rá időm. És ugye ilyenkor feltételezzük, hogy ennek a nincs rá időm válasznak egy része az lustasságot takar, és elnézést kérve azoktól, akiknek valóban a mindennapi megélhetési problémáik, mert egyszer nem marad idejük és energiájuk sportolni, de bizony ebben benne van az is, hogy valaki nem illeszti bele a napi rendjébe a sportolást, pedig beleférne. Eltunyult akkor a magyar nép? Valószínűleg ez is benne van, igen, tehát az adatokban. De nem, nincs, aki elmondja, hogy elmagyarázza a gyerekeknek, vagy gyerekkorban, nem tudom, hogy ez hogy működik, mikor kéne. Hogy igazából, hogyha nem vigyázunk, nem sportolunk, akkor az egészség, és egyébként pedig a sokkal többe kerül majd, hogyha kimaradunk a munkából, és egyébként mennyit kell költeni gyógyszerre, mint hogyha tényleg aktívan végeznénk valamiféle testmozgást. Ugye azért ez a hosszú távú gondolkodás nagyon kevés ember, ugyanez akár a takarékosságra való hajlam is, tehát ez kicsit összefügg, hogy fel tudjuk-e mérni azt, hogy a jelenlegi cselekedetemnek igazából majd hosszú távon lesz meg a hatása, és ugye ezt egy gyerekbe nehéz táplálni, tehát ott sokkal inkább meg kell szerettetni a sportot. Ezt a fajta hozzáállást azért inkább egy későbbi korban lehet talán ugye tudatosítani. Az is riasztó adat, hogy az európai lakosság 80%-a túlsúlyossá válik 2030-ra. Ez mit jelent és miért? Hát ez azt jelenti, amit már az amerikai népességről korábban is kijelentettek, hogy az egészségtelen étkezés, és ezzel párhuzamosan a mozgáshiány az ide vezet, teljesen természetes módon. Ugye az amerikai étkezési szokások, európai elterjedése is, vagy divatja, ez mind hozzájárul, és amellett azt mondhatjuk, hogy annyi más tevékenység vonja el az embereket a sporttól, és érdekes, hogy kicsit ambivalens ez a dolog, de még az is, hogy egyre több sportot tudunk a televízióban nézni, még szinte az is elvonhatja az egyénnek inkább a nézzük, fizikai aktivitását. Igen, az sajnos olyan összefüggés, hogy aki sok sportot néz, az sokat is sportol, ilyet nem lehet kijelenteni. Pedig mindig azt mondják, hogy amikor olimpia van, vagy világbajnokság van, akkor például sokkal több gyerek megy el vízilabdázni, mint egyébként menne. Tehát, hogy valahogy elindítják a szülők a gyerekeket a sport felé, aztán valahol mi a megoldás? Mi lehet a megoldás? Hát a szocializációs közegek azok nagyon sokat számítanak, és ugye ebbe első a család.
Tehát az, hogy a család a sportoltatja a gyereket, de erre már lehetett adatot olvasni, hogy sajnos a családoknak töredékes sportol együtt a gyerekkel, pedig a szülők példamutatásánál nincs is jobb, és itt kiemelném például az édesanyákat, tehát egy lánygyerek esetében ez rendkívül fontos. Ha már a családban ez nem kezdődik el, akkor az iskola, most ugye azt mondhatjuk, a mindennapos testneveléssel talán tudja pótolni, teljesen természetesen nem, de ahogy is a kolléganő mondta, vannak azok az életkori határok, amikor a szülőknél is a tanulás és a sportolás ugye mérlegre kerül, amikor az kamaszoknál a barátok fontosabbak lesznek, mint az egyéni sportkarrier esetleg. Tehát sajnos vannak ezek, amin túl kellene lépni, bizonyos megoldásokkal ezeket keressük. Itt látunk most pont képeket futásról. Azon gondolkodtam, hogy én állandóan kijárok a Margit szigetre futni, de ott tumultus van. Tehát annyi ember fut, és divat lett azt látom futni. Ez csak egy szűk réteg, vagy csak tényleg azokkal találkozik az ember, akik futnak, de egyébként meg nem sportolnak? Én azt gondolom, hogy ez most abszolút segíti a sportnak a kicsit a nagyobb térhódítását, hogy divat lett a futás, divat lett egy kicsit az egészséges életmód, bár az, hogy ugye ezek a számszerűen is, számszakilag is megjelenjenek, azért el kell teljen egy-két év, hogy ez valójában megjelenik-e majd számokban is, hogy kicsit növekedett mondjuk adott esetben az aktivitás. De szerintem például a fiatalokra egy ilyen divat hullámmal nagyon erősen lehet hatni, hiszen ugye médiát követik, a sztárokat figyelik, tehát ezzel mindenképpen például jó irányba lehet terelni a fiatal lakosságot. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltak, és akkor hajrá sportra fel! Köszönjük szépen!